Na, de Bazsi, gyerünk, menjünk. Ezt már tavaly előtt bejátszottam. Nem baj, csak menjél. Legelőzhet! Azt, hogy neked van váltód. Mi a geci van itt, bazd meg? Én nem vágom ezt a fát. Szép fehér nyelv. Hallod? Fligumi? Jó, nekem is markolja a nyugi. Azért van egy kilátás, gyerekek. Seggem durva. Ne foglalkozz már vele, bazzeket, mindannyian tiszta sarak lettünk, bazzek, szard már le. Na, erre menjünk. Arra lejjebb van. Oda, arra? Ott arra megyünk, nem? Nem tudom, mert bazd meg össze-vissza van az ágazódva. A múltkor lefele mentünk, azt tudom. Múltkor nem arra mentünk? Nem. Zsepite. Jó, na, gyerünk. Megyünk ki a rétre? Arra, ott egy pálya. Hoppá, mit fogtam, láttad? Talán az nem geci. Ne sírjál, neked van szemüveged. Vedd föl, bazd meg. Ez meg szakos. Most meg homályos. Lassan kommandós izéket húzhatsz az arcodra. Ja, majd leszárad. Erre megyünk arra. Láttad, mit fogtam meg, papi? Láttam. Aztán mindenit. Beleültem a bőbretekben. Kegyetlenül csúszik, vigyázzatok!
kell, ideig én se értem hozzá. De most már kell. Csak óvatosan. Embertelenül csúszik, gyerekek. Nem is akarom látni magam. Gyerekek, az a végig zéró tapadás elől, tehát az a sár mindenhol. Az életemben játszottam egyébként, mert tényleg így jártam keresztbe, bazd meg is nem akart lassulni, előttem meg a Viktor. Én nem is bírtam kurjantani, és feszültem, koncentrálni. Én nem mentem meg, hát hallod, olyanokat csúszott az elején. Ne, hiányzik egy csavarod, Bazsi. Csak szólok. 3 még tart, de ha még egyet elhagysz, az már kezd necces lenni. Igen. Hú! Gyerekek! Feltettem a táskámba. Ja. Azt hittem, hova töröljem a popámat. Itt lefele, hallod? A pályának a 99%-ában nem mertem rá ennyire se az első fékre, mondom, itt hozzáérek, Én fogtam, de csak annyira, így ment volna. hozzáérjem. Itt a legvégén a nagyon meredek szakaszba értem, csak éppen, hogy érintőre hozzá. Na jó, van, faszra vagy seggel. Nézzem a körtéket, hogy Na gyerekek, menjünk! Ennél tisztábbak már nem leszünk. Geci! Lesz egy utam a kútra egyébként, szerintem borotával lett volna. Ja, persze. Persze, hát így. Ez még felesleges csapkod, ez úgy rá van. Persze, hogy lerepül. Aj, Bazsi, felejtsd már, van vasógép. Itt vagyunk a Hóvirág körforgalomban, én vágom, hol vagyunk. Bazsi, erre pálya visz még le, vagy aszfalt? Olyan már csak azt volt. Bazd meg!